a telefont, ha megpróbálsz rajta valamit csinálni, és így én akkora hullám, így... Az a lényeg, hogy megnézzük, hogy a 1,5 millió lépésből mennyit teszünk meg, amíg fölmegyünk a Kisfaludi kilátóra. Hát én most ebben a papucsban fogom megmászni a Badacsonyt, ami a második tanúhegy lesz, amit papucsban mászok, mert Balaton-Edericre megyünk, a Csodabogyós barlanghoz, ami a Keszthelyi egység legnagyobb barlangja. Hogy lemenjen egy ilyen lyukba és elkezdjük felfedezni. Különböző okok lehetnek, leginkább a kalandvágy vagy az ismeretlen megismerése, tehát amit eddig nem tapasztalt. Azért hoztuk létre ezt a céget, hogy egy versenyvízi biciklit terveztessünk, fejlesztessünk, gyártassunk, ami 100%-ban magyar, és kicsit újraértelmezi, vagy inkább nagyon újraértelmezi a vízi biciklizést. Foursquare, ha! azon fönn van. Aha. Ez király. Egész 2 kilométernyire van innen. Azt mondják a tippeket, hogy velőst kell lenni, velőst és csülköt. És megnézzük a térképen, hogy hol van pontosan. Most kipróbáljuk, hogy lehet-e céllövöldést játszani a tablettel és a vízpisztollyal. Ez letöltünk egy applikációt. A világ legnagyobb wingsuit. Ejtőernyős és csúsztató és wingsuit versenye. Szóval 3 nap, 72 óra. Ez már a reality része, nem? Igen. Ez már a hosszú és vágatlan. Igen. Kell egy cigi, vágjátok. Dori, nem tudom megnézni ezt a képet, nem tudom. Pedig tök jó lett, nézd már meg! Nézd meg, ha Vodafone-nál lennél. De később gyerek.